Ez a mai egy igazán különleges és izgalmas videó lesz, ugyanis Ricsinek szülinapja van. Igen, tudom, eddig semmi érdekes nincsen, hiszen mindenkinek van évente egyszer, viszont ő most úgy kapott tortát, hogy végigkövette az elkészítését, sőt felvette nektek videóra, és végig fogalma sem volt, hogy milyen tortát fog kapni. Néha megzavartam egy-egy oda nem illő alapanyaggal, és állandóan kérdezgette, hogy mi lesz, hogy lesz, én pedig mindig csak azt válaszoltam, hogy sajnos nem tudom. Most már tudja, és őszintén mondhatom, nagyon örült neki. Ugyanis akármit eszünk, ami mandulás, mindenben van keserű mandula aroma. Ezzel nincsen is semmi baj, hiszen a mandulának úgy alapvetően nincsen túl karakteres íze, de én tudtam, hogy Ricsi szeretné kipróbálni, hogy milyen az, amikor valamilyen tortában csak mandula van, semmi más. Se aroma, se marcipánként megjelenő mandula, se semmi, csak a mandula. Ja, a nevét majdnem elfelejtettem elárulni, de szerintem nevezzük egyszerűen csak isteni mandulatortának. Az ihletet a karácsonyi tortának a kókuszos hablapja adta, csak itt most a kókuszt lecseréltem mandulára. Első lépésként a héjas mandulát egy serpenyőben óvatosan megpirítottam. Célszerű vigyázni rá, hogy nehogy megégjen. Ennek a megpirított mandulának az egyik részét még melegen a késes aprítóba öntöttem, majd addig daráltam, míg krémes nem lett. Ne ijedjetek meg, hogyha nekiálltok, tényleg sokáig tart. Arra célszerű csak figyelni, hogy néha hagyjátok egy kicsit pihenni a robotgépet. Ha nagyon-nagyon nem akar krémesedni, akkor adhatok hozzá egy kevés olajat, csak figyeljetek oda, hogy egy-két kiskanálnyinál több ne kerüljön hozzá. A mandula másik részét félretettem kihűlni, de utána ez is az aprítóban kötött ki, azonban csak addig daráltam, amíg éppen csak apró nem lett. Következett a torta tészta része. A hablaphoz először a tojásfehérjét kezdem el felverni, majd amikor már kezd fehéredni, akkor beleöntöm a kristálycukrot. Amikor jó, kemény habbá verődött, akkor óvatos, de határozott mozdulatokkal beleforgattam a ledarált mandulát. Betöltésre kiválasztott tortaforma alját körberajzoltam a sütőpapíron, hogy ez segítsen abban, hogy mekkora lapokat kell majd kikennem. Ha kikentem az 5 lapot, akkor mehetett is a sütőbe 160 fokon nagyjából 15 percre. Ezután lehúztam őket a tepsiről, és hagytam jó alaposan kihűlni. Amikor kihűlt, lehúztam az aljáról a sütőpapírt. A hablapra sajnos jellemző, hogy nagyon könnyen törik, de ha esetleg ez megtörténne, akkor se essetek kétségbe, fel tudjátok használni a tortához, csak kell egy kis legózási hajlam. Ezután következhetett a krém. Ez alapvetően egy fehér csoki musz, csak felturbozzuk a ledarált krémes mandulával. Itt csak arra érdemes figyelni, hogy mindent időben előre készítsetek oda, amire a krémhez szükségetek lesz. A krémhez szükség volt tejszínhabra, így ezt előre felvertem, a zselatint egy kevés vízzel beduzzasztottam, a fehér csokit pedig fél percenként megkeverve mikróban megolvasztottam. A muszokban tojás van, amit valahogyan hőkezelni kell. Én ezt most úgy oldottam meg, hogy a tojásokat elkezdtem felverni, közben pedig egy kevés tejszínt felforraltam a már beduzzadt zselatinnal. Ezt hozzácsurgattam a tojáshoz keveredés közben, hogy meglegyen a hőkezelés, majd következhetett bele az olvasztott fehér csoki, a végén pedig a korábban pürésre darált mandula. Utána kivettem a gépből, és kézzel beleforgattam az előre felvert tejszínhabot. Innentől viszonylag gyorsan kell dolgozni, mert húz a krém. De már nincs más hátra, csak össze kell töltenünk a tortát. Korábban körbevágtam a tortalapokat, hogy beleférjenek a tortaformába, majd pedig a kibélelt formába lap, krém, összetöltöttem belőle a tortát. A tetejét szépen elkent krémmel zártam le. Ennek a tortának néhány órás pihenőre szüksége van a hűtőben, de utána következhet a díszítés. Ricsi nincs igazán oda a mostanában divatos csupasz tortákért, ezért az oldalát is és a tetejét is szeletelt mandulával borítottam. Így első pillantásra kicsit bonyolultnak tűnhet az elkészítése, de higgyétek el, nem összetettebb, mint bármelyik másik tortáé. Mivel ez gyakorlatilag gluténmentes, így azok is fogyaszthatják, akiknek ilyen problémája van, és laktózmentes formában is könnyen elkészíthető. Hogyha ti is szeretnétek elkészíteni ezt a meglehetősen mandulás tortát, akkor a videó alatti leírásban megtaláljátok a receptet. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor jöhet a like, ha feliratkoztok, akkor pedig nem maradtok le majd újabb videóinkról. Közeledik a húsvét, így jövő héten már érkezünk az ehhez illő receptekkel. Sziasztok!